Sziasztok, én Manuele vagyok. Ebben a videóban kicsit arról szeretnék mesélni nektek, hogyan alakult a szakmai utam Olaszországban, és közben arról is, hogyan látom az olasz és a magyar fizetések, megélhetési költségek kérdését. Teljesen hétköznapi, személyes nézőpontból. Kezdjük onnan, hogy én Olaszországban tanultam gépészmérnöknek a Bolognai Egyetemhez tartozó Forlì karon. Ott csináltam végig az egész klasszikus akadémiai pályát. Először gépészmérnöki alapképzés, aztán gépészmérnöki mester, és utána még belevágtam egy PhD-be is, Mechanics and Advanced Engineering Sciences témában. Úgyhogy mechanika és fejlett mérnöki tudományok, valami ilyesmi. A doktori alatt rezgésekkel és kifaradással foglalkoztam, nagyon leegyszerűsítve, hogy egy alkatrész hány millió rezgés ciklust bír ki, mielőtt eltörik, vagy megrepedezik. Ez egy erősen mérnöki téma, de nekem pont azért tetszett, mert közben tele volt fizikával és matematikával. Nem csak azt néztem, hogy rezege a gép vagy sem, hanem azt is, hogyan lehet ezeket a rezgés jeleket valószínűségeloszlásokkal leírni. Matematikailag például egy stacionárius jel valószínűség sűrűséget így lehet megadni. Nagyon bonyolult képlet. Most tulajdonképpen nem akarom mélyebben magyarázni. Ez nem lehetséges, ez nem hasznos itt ebben a videóban. Ebben a képletben most nem mennék bele részletesen, azt mondtam. Nem az a lényeg, csak szeretném megmutatni, hogy nálam a gépészet tényleg összefonódik a statisztikával és az analízissel. Ez a formula nagy vonalakban azt mondja ki, hogy egy stacionárius jel Px sűrűség függvénye kifejezett a jel úgynevezett centrális momentumain, MQ keresztül. Ha a jel Gauss eloszlású, akkor a momentumok szépen leegyszerűsödnek. Ilyenkor csak a páros momentumok nem tűnnek el, és azok is ilyen formát vesznek fel. Még bonyolult, ezt tudom, de megint ebbe sem akarok teljes mélységben belemenni, mert akkor ez a videó egy matematikai előadás lesz, nem egy személyes történet. A lényeg az, hogy ha ezeket visszatesszük az előző általános formulába, akkor megkapjuk a klasszikus Gauss eloszlást, ami így néz ki. Egy kicsit bonyolult, ha nem tudsz semmit a matematikáról, vagy a fizikáról, vagy ilyesmi. De ezt a képletet talán többen ismeritek a haranggörbéként, valami ilyesmi. Most tényleg nem ez a célom, hogy minden részletet kifejtsek. Ha valakit érdekel, erről külön videót is tudnék csinálni. Csak azt szeretném érzékeltetni, hogy számomra a gépészet sosem csak csavarokról és rajzokról szólt, hanem nagyon mélyen össze volt kötve a matematikával és a fizikával. Aztán eljött az a pont, amikor a PhD vége felé választanom kellett. Hogyan tovább? Nagyjából két opció volt előttem. Az első, elmegyek külföldre, valamilyen kutatói vagy oktatói állásba. És ez volt lehetséges számomra. Mert tényleg néhány lehetőség volt jelen az életemben, valami konkrét, de ebben nem mennék bele ebben a videóban. A második, hogy
maradok Olaszországban, és átmegyek az iparba, klasszikus mérnöki munkára. A személyiségem, az érdeklődésem őszintén szólva inkább az egyetemi kutató irányba húz. Szeretek elmélyülni, szeretek magyarázni, szeretek struktúrát építeni egy bonyolult témában. Emiatt is csinálok ma online kurzusokat kvantummechanikáról, kvantumtérelméletről, relativitásról és hasonlókról. A gond az, hogy Olaszországban az egyetemi pálya, főleg a karrier elején nagyon bizonytalan. A fizetés alacsony, a szerződések sokszor rövid távúak, és őszintén szólva a meritokrácia nem mindig olyan erős, mint amennyire az ember remélni. Ez persze az iparban is előfordul, de az egyetemi világban különösen érezhető. Szóval végül az ipar mellett döntöttem. Ma gépésztervezőként dolgozom csomagológépek világában, darabjegyzékek, 2D, 3D rajzok, módosítások, ügyfél specifikus gépek. Ez egy teljesen másfajta munka, mint a PhD. Kevesebb elmélet, több határidő, kevesebb integrál, több Excel, több adminisztratív jellegű feladat. Néha hiányzik az, hogy szabadon gondolkodatok egy problémán, ezért is tolom párhuzamosan a saját projektjémet, Udemy kurzusok, YouTube videók, mindenféle tartalom, ahol vissza tudom hozni a fizikát és a matematikát az életembe. Beszéljünk egy kicsit a pénzről is, mert enélkül elég nehéz megérteni, milyen keretek között mozog ez az egész. Itt most nem tudományos pontossággal akarok beszélni, inkább nagyságrendekről és benyomásokról. Magyarországról szintén szólva nem tudok minden részletesen. Régebben sok helyen azt láttam, hogy egy átlag fizetés valahol 300 000 forint körül mozog havonta. Ma már szerintem ennél magasabb az átlag, de maradjunk annyiban, hogy nagyon durván mondva pár 100 000 forint nettóról beszélünk. Ha ezt mondom, hogy 1 euró körülbelül 400 forint, akkor 300 000 forint az kb. 750 euró, 450 000 forint az már inkább 1000-1100 euró körül van. Olaszországban az átlag nettó inkább valahol 1500-1800 euró körül mozog, nagyon függ attól, melyik régióról beszélünk és milyen szektorról. Tehát papíron az jön ki, hogy Olaszországban az átlagos fizetés magasabb, mint Magyarországon. De itt jön a lényeg, a kérdés, mit ér ez a pénz a mindennapi életben? Ez egy fontos dolog, ugye? Ezt nagyon jól megéreztem, amikor elmentem Magyarországra, és most nem csak repülőre gondoljatok, hanem konkrétan autós útra. Volt egy alkalom, amikor Bécsben beréltem autót, szeptemberben 2025, és onnan mentem át Magyarországra, amikor átléptem a határt, nagyjából az első komolyabb megállom egy étterem volt ebédidőben, a neve is nagyon találó volt, Határ étterem, erre emlékszem. Természetesen gulyást tettem, mi mást, és ott ültem az asztalnál a feleségemmel, ettünk a gulyást, és a rádióban szólt egy magyar dal. Annyira megmaradt bennem, hogy most itt a videóban el is fogok belőle énekelni egy kis részletet a fantasztikusan rossz hangommal. A szöveg nagyjából így hangzik. Valaki azt mondta, ne hidd, mert csalódni fogsz, de én csak ennyit mondta, merre
Abban még szerintem nem lehet semmi rossz, hogyha valaki vágyik még a szebbre, a jóra, egy pozitív szóra, egy színes fotóra, legyen egy boldog óra, vagy csak egy perc, egyetlen pillanat, ami a szívedben örökre megmarad. Bevallom, ettől a ritmustól felför a vérem, és az Istentől is csak azt kérem, hogy nem múljon el soha, ne legyen mostoha, örökre velem maradjon ez a csoda. A zenétől felforr a vérem, ha játszom, örül a szívem, szeretném megmutatni, hogy jobb adni, mint kapni. A zenétől felforr a vérem, ha játszom, örül a szívem, szeretném megmutatni, hogy jobb adni, mint kapni. Nyilván a videóban nem fogok az egészet végig énekelni, csak egy kis részletet viccből, fél komolyan. Meg is kérdezhetem tőletek, hogy felismeritek-e, melyik szám ez, mert nekem ez a hangulat nagyon erősen megmarad. Nekem ez a dal egy kicsit más világ, mint mondjuk a Killa Kikit féle Beto Zsungel, ahhoz képest sokkal pozitívabb, idézőjelben könnyedebb, de valahogy mindkettőhöz kötődik valami emlék. Egy félváron például az volt az első benyomásom, hogy az árak boltban, étteremben, kávézóban nagyjából a felét teszi ki annak, amit a saját városomban, Riminiben megszoktam. Nyilván ez nem precíz mérés, de amikor az ember fizet, azért elég érzi a különbséget, ugye? Budapesten 2023-ban azt láttam, hogy az árak már közelebb vannak az olasz árakhoz, főleg a turistásabb részeken, de még mindig nem éreztem drágábbnak, mint a Riminiben. Rimini egyébként egy közép-észak-olasz város az Adriai tengerpartján, lehet, hogy hallottatok róla, van repülőtér is, például a Budapest-Rimini járattal is találkoztam. A vicces az, hogy Rimini nem csak egy top kategóriás város, mint Milano vagy Róma, és mégis elég drága tud lenni, akár alap dolgokban is. Az ingatlan árakra ez pláne igaz. Riminiben teljesen reális az, hogy egy normális lakás ára 4000-5000 euró négyzetméterenként. Ha ezt átszámoljuk forintra, akkor 1 euró körülbelül 400 forinttal. Úgyhogy 4000 euró négyzetméterenként körülbelül 1.600.000 forint körül van. Tehát egy 70 négyzetméteres lakás simán kerülhet 110-140 millió forintnak megfelelő összegbe. Ez egy teljesen átlagos, nem luxus kategória. Ehhez képest Magyarországon, főleg Budapesten kívül, azt mondanám, nagyon gyakran jóval alacsonyabb négyzetméter árakkal találkozni. Budapest persze egy kulomvilág, ott mennek felfelé az árak, de Milanoval vagy a tengerparti Olaszországgal összehasonlítva még mindig sokszor olcsóbb. Ezt mondanám. És akkor ehhez még hozzájön az adózás. Olaszországban az adók magasak, közterhek nagyok, a bürokrácia néha fárasztó. Szóval hiába néz ki papíron úgy, hogy ez egy szép bruttó bér, amikor még érkezik a nettó és mellé a számlák, a lakhatási költségek, az üzemanyag, a bolt, a szolgáltatások, akkor nagyon gyorsan kiderül, hogy nagy mozgástere az embernek nincs. Ha már Magyarország, én nem csak utazóként kapcsolódom hozzá, hanem nyelvileg is, nagyon szeretek magyarul olvasni, ez most már a mindennapjaim része lett. A nyelvet eredetileg több okból kezdtem tanulni, de mindig is lenyűgöztek a 20. századi magyar gondolkodók, például Neumann János, Wigner Jenő, Teller Ede, az úgynevezett marslákok. Neumann Jánosnak külön rajongója vagyok. Az, ahogy gondolkodott, a fejsebessége, az intelligenciája
Ez mindig inspirált, amikor megtudtam, hogy magyar volt bennem egy olyan vágy, hogy egyszer majd olyan szinten tudjak magyarul, hogy magyarul olvashassak róla cikkeket és magyar nyelvű dokumentumfilmeket, nézhessek vele kapcsolatban, eredetiben felirat nélkül. Nyilván ma már a legtöbb anyag róla angolul elérhető, de nekem valahogy fontos, hogy a gondolkodás módját, amennyire lehet, azon a nyelven is megközelítsem, amelyen ő felnőtt. És emiatt is van az, hogy ma már nem csak tanulom a nyelvet, hanem élvezetből olvasok magyarul cikkeket, kommenteket, interjúkat, bármit, amit találok. Ez nekem nem gyakorlat, hanem tényleg szórakozás. Azt is fontos látni, hogy Olaszország nagyon heterogén ország. Északon és délen teljesen más gazdasági valóságot látsz, rengeteg a kis családi vállalkozás, amik generációról generációra öröklődnek. Sok családnak van olyan felhalmozott vagyona, föld, ingatlan cég, ami valamennyire párnát ad. Az alkalmazottak helyzete viszont egészen más. Ha nincs családi áttér, nincs öröklő cég, akkor nagyon keményen kell dolgozni azért, hogy egyáltalán lakást tud venni, vagy stabil anyagi szintet érj el. És mindezt az utóbbi évek eseményei szépen tovább nézítették. A világjárvány, ellátási gondok, ukrajnai háború, energia árak, infláció, nem akarok geopolitikai elemzésbe belemenni, de a végeredmény az, hogy a fizetések lassan emelkednek, az árak meg gyorsan. Ez szerintem Magyarországon is érződik, csak más kiinduló szintről. Az én történetem így valahol a kettő között van. Nappal ipari gépészmérnök Olaszországban, este vagy hétvégen fizikai, matematikai oktató online, Udemy-n, YouTube-on, angolul is, egy kicsit most már magyarul is, de egy kicsit. A döntés, hogy maradok Olaszországban az iparban és nem megyek külföldre teljes állású kutatónak, nem egy ideális döntés volt, hanem egy kompromisszum, úgy mondanám, szakmai érdeklődés kontra stabilabb fizetés, kíváncsiság, kontra jelzálog hitel, lakásárak és mindennapi költségek. Nem akarok sem Olaszországról, sem Magyarországról semmit idealizálni vagy demonizálni ebben a videóban. Mindkét országban vannak jó dolgok, és mindkettőben vannak nagyon kemény valóságok. Én csak azt tudom őszintén mondani, amit én látok, milyen érzés mérnökként élni Olaszországban, hogy közben Magyarország is valamilyen szinten része lett az életemnek. A nyelv, az utazások, a dalok, a gulyás, és most már a tartalmakon keresztül is. Nagyon jól tudok énekelni, ugye? És nagyjából ennyit szerettem volna elmesélni ebben a videóban. Én most csak egy olasz képes szemszögéből beszéltem, aki véletlenül beleszeretett a magyar nyelvbe, és próbál értelmesen gondolkodni forintról, euróról, integrálokról, dalokról és mindennapi életről egyszerre. Úgyhogy köszönöm, hogy tartottatok velem, és találkozunk a következő eseményen, vagy videóban, vagy ilyesmi.